Ebben a videóban a kereskedési stratégiák indításáról lesz szó, szóval ez az, amit mindenképpen látnotok kell. Bejelentkezés után ugye a terminálba jövünk, hogyha végigcsináltátok a regisztrációt, megvannak az API kulcsok és fel van töltve az egyenlegünk, akkor utána gyakorlatilag nincs más dolog hátra, mint kiválasztani a tőzsdét, ugye, hogy teszttőzsde vagy a Binance Futures, most ugye a tesztet fogjuk kiválasztani, és fel lehet iratkozni a stratégiákra nagyon egyszerűen. Beírjuk az összeget, például $100, ugye itt látható a rendelkezésre álló egyenleg, és megnyomjuk a követés gombot. Ennyi gyakorlatilag a feliratkozás, hogyha leszeretnénk iratkozni és nincs pozícióban, egyszerűen csak megnyomjuk a leiratkozás gombot, és már is leiratkoztunk a stratégiáról. Van egy stratégia, amire már korábban feliratkoztam, ez most jelenleg pozícióban van, le is ellenőrizhetjük a Binance teszt tőzsdén, szépen pozícióban van. Ez egy 10 perces teszt stratégia. Hogyha föl vagyunk iratkozva bármelyik stratégiára, és ráklikkelünk a leiratkozás gombra, akkor kettőféle menüből választhatunk, az azonnali leiratkozásról, ekkor zárja azonnal az aktuális piaci áron a pozíciónkat, illetve van egy okos leiratkozás funkció, ez arra szolgál, hogyha megnyomjuk a gombot, akkor a stratégia szerint meghatározva tehát fogja zárni a pozíciónkat. És ez még arra is vonatkozik, hogyha véletlenül lejár időközben az előfizetésünk, és mondjuk a stratégia túlnyúlna, tehát a zárás túlnyúlik az előfizetésünk idején, mondjuk 1 héttel, 2 héttel, akármennyivel, akkor is be fogja fejezni a stratégia zárást, hogyha lejárt az előfizetésünk. Pontosan azért, mert ugye az üzemanyagból, az egyenlegünkből, ez ugye USDT-nek felel meg, 0,1%-ot vonunk, tehát pont úgy, mint a tőzsdék 0,05 ugye nyitásra plusz zárásra, van, aki mondjuk többet von, de a lényeg az, hogy mi ezt egyben a pozíciónyitás elején levonjuk, és gyakorlatilag a zárás már benne van az árban, tehát nincs olyan, hogy beragadva vagy valami lesz, tehát ilyenkor fizettél érte, ha lejár az előfizetésed, akkor is be fogja zárni stratégia szerint a pozíciót. Akkor is, hogyha nem leiratkozol, tehát, de most szépen ezt már megvárom, hogy szépen leiratkozzon. Időközben még annyira szeretnék kitérni, hogy ugye a stratégiák honnan is jönnek. Hát a TradingView-ról, itt vannak általunk előre elkészített stratégiák, például ez a Parazita nevű stratégia. Ezeket ugye kell optimalizálni, nagyon sok mindent kell velük csinálni, hogy ezek jók legyenek, valóban jók legyenek, és szépen látni, hogy minden adatot, hogy milyen hozamok vannak. Ami inkább érdekes a stratégiáknál az az, hogy van egy ilyen max drawdown, azaz a halmozott bukó, tehát hogy összesen mennyit tud felhalmozni az adott időszak alatt bukóba, és az ugye csak 16,33%, ami nagyon jónak számít, és azt mindezt akkor érte el, amikor a bitcoin ugye a csúcsról $70,000-ról 15,000-ig esett, szóval 70%-ot bukott maga a bitcoin, a stratégia viszont csak 16,33-at. Szóval nem mindegy, hogyha mondjuk 1 millió forint van mondjuk egy ilyen stratégiába, hogy abból csak 160-at bukik el, vagy pedig 700-at. Ugye a kettő között óriási a különbség pszichológiailag. És a másik fontos dolog egyébként, amit a stratégiáknál figyelni kell, amikor stratégiákat készítünk, hogy ezek a hozamgörbék minél egyenletesebbek legyenek. Természetesen ebből már a tőzsdedíjak le vannak vonva minden egyes ilyen stratégiából, úgyhogy ennyit szerettem volna ezekről mondani, de térjünk is vissza a kis pozíciónkra, ugyanis mindjárt zárni fog. Elméletileg a TradingView-on fog itt jönni egy záró, még 10 másodpercet kell kibírnunk. Jön egy close long jelzés, meg is jött. Ráklikkelünk hozzánk, és már el is tűnt, és a tőzsdén is elvileg már ki is lépett a pozícióból. Szóval ez ennyire gyorsan megy. Annyit kell egyébként még tudni ezekről a
a stratégiákról, a rendes Binance Futures-ön megy minden flottul, viszont a Binance teszten nagyon szokott késni az egész, van amikor több perceket, akár 10 percet is, és rá kell frissíteni az oldalra, akkor jelenik meg, ugyanis a Binance-en is, és nálunk is úgy van megoldva a rendszer, hogy első mindig a pozíció végrehajtás, és a megjelenítés, tehát az, hogy a felhasználóknak meg is jelenjen a frontenden, tehát amit mi itt látunk, az egy másodlagos funkció, ez késleltetve van nálunk is 5 másodpercet, pont azért, hogy lemenjen a kereskedés, ugye az az első, hogy pozícióba lépjenek, nem pedig az, hogy most mi 5 másodperccel később jelenik meg nekünk, az igazából nem fog minden sok vizet zavarni, de viszont az első a kereskedés végrehajtása. Szóval gyakorlatilag ennyire egyszerű az egész, hogyha most ugye leiratkoztunk róla, hogyha annyit érdemes még tudni, hogy feliratkozásnál, a bitcoin alapú stratégiáknál a tőzsdék minimum $100 írnak elő, legalábbis a Binance. Mi 150-et ajánlunk, az Ethereumnál és az altoknál pedig 20-at írnak elő, tehát az a minimum, mi pedig ugye 30-at, tehát 50%-kal többet ajánlunk. Szóval ennyire egyszerű, szépen beírjuk az összeget, követés, gyerekjáték az egész, ez ennyire egyszerű. Ha megcsináltuk gyakorlatilag a regisztrációt, gyorsabban megy, mint egy TikTok videó. És ez ennek az egésznek a lényege, hogy felhasználó barát legyen.